Mhm. Ayun, mawag ko yung sige ko. Vasta noin kunnosta. Favorite Call of Duty. Iya. Iya.
Csak egy percre. Megnézem, addig jön a telek. Lemegyek, és visszajövök. Tehát, hogy nem ez lesz az? Ez fasz. Már baszott. Oké. Hallgass meg, hogy folyik ki a vázból a víz. Aha. Apa, Igen. ez vízhatlan? Igen. Ja. Én megáztathatom? Aha. Benne van a drónod. Így is megáztassak? Ne. Hatlan? Igen. Ja. Lábad. Perfect. Perfect.
látni rajta. Nem olyan hosszú át lehet látni.
Na jó, nem merem ott egy elvisz. Kizáró, nem tudom már 15 méterig. Akkor majd az Adriából már. Én nem jutok bele Zoljára. Ha kapunk új kártyát.
On the bus station.